Sziasztok! Ma egy Star Wars-os magazint fogok nektek bemutatni, ami az idén megjelentek közül a 4. szám lesz. Az újságunk 2500 forintba kerül, ami kicsit több, mint az átlag, de mivel 2 minifigurát kaptunk ehhez a magazinhoz, így én ezt nem is bánom. Ha már a magazinok nem lesznek olcsóbbak, akkor legalább pakolják tele minifigurákkal, hogy megérje őket megvenni. Az egyik egy 327-es klónkatona, a másik pedig egy ilyen újfajta Darth Sidious. De ahogy szoktuk, először nézzük is meg a magazinunkat. Az elején láthatjuk a szokásos tartalomjegyzéket. Egy kihagyhatatlan Star Wars-os képregény, ami úgy látom Luke-ra, Artura és Stripio-ra fókuszál. Egy magazinreklám Ninjagós Legacy-s magazinokról, amik szerintem ugyanazok, amik az előző Ninjagós magazinban is voltak reklámként feltüntetve, amit azóta se értek, mert én ezeket már nem látom az újságárusok polcain. Folytatódik itt a Star Wars-os képregényünk. Ahogy látom, megjelennek a rohamosztagosok. Megkapjuk az elmaradhatatlan posztert, amin Luke látható, ezen itt Obi-Wan és Anakin. És mindjárt megnézzük, ki van a poszter túloldalán. Ki gondolta volna Darth Vader? Szokásos Lego Minecraftos kártyareklám. Egy társasjáték, ami kifejezetten jó, főleg azért, mert 2 minifigurát kapunk a magazinhoz. Egy reklám a világ egyik legdrágább Star Wars készletéről. Mi ez? Ez valami játék megint. Egy reklám a Boba Fett-es mekapáncélról, és egy képregény, ami úgy látom a 327-es klónkatonákról szól. Szokásos ninjagós reklám, és a magazinunk végére is értünk, ahol reklámozzák, hogy ismételten egy limitált dobozt fogunk kapni majd a Jango Fett minifiguránk mellé. És a végére egy kivágható Obi-Wan Darth Maul párbaj. Az első minifiguránk pedig ez a 327-es klónkatona, amit ha jól emlékszem, akkor mostanában nem adott ki a Lego, hogyha esetleg régebben volt már valamilyen készletben ilyen 327-es klónkatona, akkor azt írjátok már le nekem kommentben, mert én nem emlékszem, hogy korábban kapható volt-e ebből a légióból bármely minifigura. Egyébként ennek a klónkatonának a kidolgozása nekem kifejezetten tetszik, ez a sárga festés szerintem nagyon jól áll a minifigurának, plusz kapott a minifiguránk egy szerintem egyedi válvédőt, amit ha jól tudom, akkor a Lego most vezetett be, legalábbis én ezt korábban még nem láttam, csak is kizárólag ilyen papírformában voltak régebben kaphatóak, de azok eléggé így lifektek a minifigurán, úgyhogy nekem sokkal jobban tetszik, hogy már ez is műanyag megoldással van megoldva. A másodlagos minifiguránk pedig egy Darth Sidious minifigura, akit én annó még nem szereztem be, ugyanis nagyon hasonlított az előző kiadásra, és nem akartam kiadni 2000 forintot egy újabb Darth Sidious figuráért. Egyébként szerintem ennek a minifigurának is nagyon jó a kidolgozása, kapott 2 darab villámot a kezébe, és egy köpenyt, amelyek kifejezetten ritkák a minifigurák keretein belül, úgyhogy 2500 forintért szerintem 2 minifigura plusz egy ilyen köpeny az simán megéri, plusz ami így különlegesség ezzel a minifigurával kapcsolatban, hogyha megnézitek a fejét, akkor a szemeiben már nincsenek ott a minifigurákra jellemző pupillák, ezeket igazából nem tudom, hogy miért távolította el a Lego, úgyhogy ide is hoztam a egyel korábbi Sidious minifigurát, hogyha megnézitek, akkor ebben még láthatóak azok a pupillák ott a minifigura szemében, és ha közelebbről megnézitek a különbségeket, akkor ti is láthatjátok, hogy valójában nem ugyanaz a 2 minifigurának a torzója és a lába, mert én eddig teljesen abban a hitben voltam, hogy kizárólag a feje lett lecserélve, de ha részletesen megnézitek, akkor van némi különbség a 2 minifigura között. Nos, ennyi is lett volna ennek a Star Wars-os számnak a bemutatója. Ha tetszett, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!